Nincsen sok választás. Azért nincsen, mert elkurtuk. Nem kicsit, nagyon. Európában ilyen böszmeséget még ország nem csinált, mint amit mi csináltunk. Meg lehet magyarázni. Nyilvánvalóan végig hazudtuk az utolsó másfél-két évet. Teljesen világos volt, hogy amit mondunk, az nem igaz. Annyival vagyunk túl az ország lehetőségein, hogy mi azt nem tudtuk korábban elképzelni, hogy ezt a Magyar Szocialista Párt és a liberálisok közös kormányzása valaha is megteszi. És közben egyébként nem csináltunk semmit 4 évig. Semmit. Nem tudtok mondani olyan jelentős kormányzati intézkedést, amire büszkék lehetünk azon túl, hogy a szarból visszahoztuk a kormányzást a végén. Semmit. Ha el kell számolni az országnak, hogy mit csináltunk 4 év alatt, akkor mit mondunk? Vádlott, megértette a vádat? Nem ismerem el önöket, bíráim úr. Ártatlan vagyok. Minden cselekedetemmel hazámat szolgáltam. Soha el nem követtem bűncselekményt. Tehát az eljárás korábbi szakaszaiban tett vallomásait fenntartja? Visszautasítom a vádakat. Ez egy koncepciós per. A törvénytelen jobboldal bosszúja. Európához és a világ közvéleményéhez fordulok, hogy váltsa le ezt a nacionalista, antidemokratikus hatalmat! Felhívom a figyelmét, hogy ön bíróság előtt áll. Figyelmeztetem, hogy a jövőben politikai nyilatkozatok megtételétől óvakodjék. És kérem, vegye ki a kezét a zsebéből. Akkor is győzni fogunk. Ha még egyszer figyelmeztetnem kell, a bíróság rendbírsággal fogja sújtani. Vádlott, az utolsó szó jogán kíván valamit mondani? Utolsó szó. Ellenfeleim szeretnék, ha ez az utolsó szavam lenne. Én nem hallgathatok. Élek korlátozott jogaimmal, de szeretnék felkészülni. Néhány nap időt kérek. A vádlott kéremének helyt adva a bíróság a tárgyalást elnapolja. Megírtuk a kegyelmi kérelmet a köztársasági elnöknek. Bizalmas információink szerint a kormány nem akar mártírt csinálni belőlünk, jó esélyeink vannak. Megőrül, doktor úr? Még hogy én kegyelmet kérjek? És pont attól az embertől, akinek politikája ellen egész életemben küzdöttem? Inkább a rablánc. 8 ügyvéd csak ennyire képes? A német és a francia köztelevízióban ma este külön műsor szól rólunk. Az utolsó szó jogán leleplezem ezt az aljas eljárást. Ne féltsen, a demokratikus erők szolidaritása kiszabadít börtönömből. Klárának, Piroskának és a családnak üzenem, hogy szeretem őket. És no pasarán. No pasarán. Más nem? Most csak ennyi.
Kötél? A hamis vád visszahull vádlói fejére. Napokig le sem fekszem. Készülnöm kell a beszédemre. Minél többet beszél a vádlott, annál súlyosabb lesz az ítélet. Ha rám hallgatsz, Ferikém, elviszed valami kisebb balhé. 1-2 év múlva szabad leszel, mint a madár. Hamar elszáll ez a pár év, különösen, ha jó a társaság. Miről beszél, jó ember? Hát hogy ismerhetnék be bármit? Ártatlan vagyok. De persze, hát itt mindenki ártatlan. De tényleg mit ismerjen be? Végig tagadásban volt. Hát már Sukorót azt el lehet vállalni, az már elévült. Hagyja békén, úgyis van elég baja. Sukoró? A sikersztori lett volna, nem állítják le. Minden tettemet vállalom. Ártatlanul állok bíráim előtt. Egyébként mi már találkoztunk egyszer. Én is tudósítottam arról a médiafutásról. Meg a fél magyar sajtó. Azért azt szívesen megnéztem volna, hogy fut felfelé a Rózsadombon, mert lefelé könnyű. Szerkesztő úr, világéletemben hosszú távfutó voltam, nem futóbolond. Ma is simán lefutok 10 kilométer. Bocsánat, lefut még. Oké. Én akkor addig lenyomok 50 vagy 100 fekvőtámaszt. Ferikém, ugye megengedett, hogy egy kicsit átrendezzem a rezidenciát? Hogy jó atya, Bacs úr. Úgy. Na. Egy, kettő, három. Igazságos nyugdíjrendszer van. Annak ma azt kell támogatni ezt a különbséget, mert ez nem elvi különbség. Azért kértem, hogy emeljük fel a kezeket, hogy lássák mögött az embereket. Két szomszéd a lakótelepen. Egy fal választja el őket, vagy egy emelet. Ugyanannyit dolgoztak az életükben. Ügyes ember ezen a tévén. Figyelj az emberi rezdülések. Azért szeretne még elnök maradni, nem? Szakmaiság? Szakmaiság? Ez a legfőbb szempont. Ezt látnia kell. Miniszterelnök úr, megjött a forgatócsoport. Tudja, András barát. Mindent tudok. Fáradjanak be az urak. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Jó napot kívánok! Hogy csináljuk? Ki a rendező? Talán én arra gondoltam, hogy tartsunk először egy próbát. Próbát? Minek? Csináljuk meg, kezdjük. Akkor nem kell statív. Itt az ablaknál jó lesz? Igen, ott tökéletes. Jelen kell lennünk a netes médiában is. Legalábbis ezt mondják a sajtószakemberek. Ez az anyag valahogy felkerül a netre. Micsoda, csak úgy véletlenül felkerül a netre. A kampány kellős közepén. Ne tréfáljon velem, Ferenc, kérem. Csodát tréfálok. És ezt már mindenki láthatja? Hamarosan. A userek már tegnap óta küldözgetik egymásnak. Perceken belül ráharap a sajtó is. Add lássa az ifjúság, hogy milyen lazafickó a miniszterelnökök. Ez az üzenet. A nyugdíjasoknak üzengessen, Ferenc. Azok szokták eldönteni a választásokat, nem a userek. Ki maga? Hugh Grant? Most dönts el. Még nem késő. Csak idejében tudjam. Meglátja, milyen szép karriert fog befutni ez a kis filmecske. A nyugdíjasoknak pedig majd kitalálunk valamilyen programot, hogy internetezhessenek. Azoknak még számítógépük sincs, nemhogy internet előfizetésük. Találjon ki valami nekik valót. Majd adunk nekik számítógépeket, megcsináljuk. Ahhoz az kell, hogy ismét maga legyen kormányon. Én azt szeretném, ha a következő nem 1, hanem 2 ciklusban Gyurcsány Ferencnek hívnák a miniszterelnököt és a pártelnököt is. Ezért küzdünk mindannyian. Mindenki. És tudja ezt maga nagyon jól. Ezért kérem, hogy ne kockáztasson. Ferenc, óvatosságra inteném. De úgy látszik, hogy hiába.
utolsó szó jogán nem a bírósághoz fogok szólni, hanem Orbán Viktorhoz. Mint ahogy a 2006-os miniszterelnök jelölti vitában történt. Csak fordítva. Ez üzenetértékű lesz. Na ne, az rossz ötlet. Megbocsásson, hogy én adok magának tanácsot. Én csak egy pofonért ülök itt, tehát mire ítélhetne. Na, én nem mernék cirkuszt csinálni a törvényszékből. Hát mi van, ha a bírónő nem veszi alapot? Az ítéletet már régen megírták. A magyar miniszterelnököknél ez nem ismeretlen sors. És mondd csak, Ferikém, jó az ügyvéded? Úgy értem, ügyes? A legjobb nemzetközi jogászokból álló csapat dolgozta ki a védelem stratégiáját. Úgy értem, hogy okosat doki vagy ügyes, mert ismered a mondást. Az okos ügyvéd ismeri a jogot, az ügyes meg a bírót. Lehet, hogy a börtönben nem van a karmámmal. Apámat is lecsukták, még a 60-as években. Az alkohol juttatta rács mögé. Az én nagyapámat meg az 50-es években. Kulákként 3 évet mértek rá az önelvtársai. Na, ne vegye magára, nincs harag. Régen volt. És lehet, hogy igaz se volt. Én magamnak köszönhetek mindent. Nem vettem észre a csendes riasztót egy Balze utcai kéglibe. Úgy buktam le, mint egy amatőr. Nem úgy, mint a Madár úr, aki lenyúlta 600 milliót a pénzszállító kocsiból, aztán megvárta, míg elkapják. Jól eldugtad, mi? Még jó, hogy nem hozzánk tört be az úr. Ja, ugyan, Ferikém, az olyanoktól, mint te, nem lehet elbugázni semmit. A pénzt nem a cihába tartják, a smukot, a szévben, az eurót meg Cipruson. Meg aztán ott van az a sok videókamera, biztonsági őr. Én a jó régi, réglis szárnyas ajtókat szeretem. Miába? Annak még meg volt a romantikája. Gratulálok az ízléséhez, Bacsó, de engedje meg, hogy felkészüljek a beszédemre. Magának úgyis több ideje lesz idebent. Nem, hogy ki tudja. Folyton ezek a beszédek. A 2006-os kampányban a miniszterelnöki vitát élőben néztem végig az MT stúdiójában. Hát, nem tudtam, hogy sírjak-e vagy nevessek. Hol volt ott vita? Sehol. Magyar Szocialista Párt az erős Magyarországot eredményez. Együtt a kormánnyal, együtt az emberekkel és a családokkal. Tennék ezért az országért. Gyerünk Magyarország, vagy ahogyan mondják az interneten, húzzunk bele. Hát ez súlyos volt. A kritika már olvasható is a honlapunkon. Dolgoznak a kollégák. Na látod, ezért maradnék én inkább a gazdasági rovatnál. Nem bírom ezt a sok hazugságot. Maradj. Egyébként hogy állsz a offshore cégekről szóló riporttal? Dolgozom rajta. De még kell pár hét. Kibírod addig? Én ki, de a marketingesek nem biztos. Egyébként lenne egy másik témám is. Fogadjuk, hogy privát. Ugyan már. Van egy nagyon tehetséges énekesnő, Adriennek hívják. Írnék róla. És föltetnénk az egyik klipjét a honlapunkra. Tehetséges? Szóval megvolt. Ugyan. Amúgy tényleg tehetséges. Hogy is hívják? Mi a teljes neve? Kalmár Adrien.
elképesztő volt, hogy Orbán fejéhez vágta, hogy ne akarjon hazugsággal választásokat nyerni. Közben pedig maga végig hazudta az azt megelőző másfél évet. Hát persze ezt csak összöd után tudtuk meg. Bár a félország sejtette. A másik felét meg ma se érdekli. Lári-fári, ez nem hazugság volt, hanem politika. Egész életemben nemes ügyek érdekében csináltam a politikát. Másokért. Ez nagyon jó duma. Ezt Ferikém, ha megengedett, kölcsönveszem. Majd legközelebb azt mondom a bírónak, én nem hazudok, én csak politizálok. Csak bevegye a vakert a bíró. Már megbocsásson, Bacsúr, ez nem a maga pályája. A politika olyan csatatér, ahol minden megengedett és nincsenek szabályok. Már régen nincsenek. Ez egy élet-halálharc. Hát Ferikém, nekem betörő a mesterségem. Ha tetten érnek, én nem rántok kést, mert az már rablásnak minősül. Én nem gyilkolázok. A rendőrök is respektálják. Ott még van valami iratlan törvény. Bacsúr, hagyja a filozófálás másra. Az utókor engem fog igazolni. Orbán Viktor és a Fidesz legyőzése érdekében minden eszköz megengedett. Na ez szintiszta machiavellizmus. Sőt, ez már bolsevizmus. Hogy lehetnék a jó ügyet is rossz eszközökkel szolgálni? És ki dönti el, hogy mi a rossz és mi a jó? Van olyan Isten? Miket nem mond? És az egyetemes értékek? A demokrácia? Na hát abban pont nem fér bele a hazugság meg a képmutatás. Küzdeni a populizmus, az autokrácia ellen? Ez is fontos egyetemes érték. Jaj, hagyjátok már ezeket az értékeket. Arany és készpénz. Én maradok ezeknél, majd ha jó megmázsált benneteket a bíró, nektek is más lesz a véleményetek. Uraim, az ebéd! Szerintem tarholya. Mindegy, csak meleg legyen. Arra kérlek benneteket, hogy egy picit várjunk, amíg ideérnek azok, akiket most hívtunk, és mire ők ideérnek, addigra itt lesz a Magyar Köztársaság jelenlegi és jövőbeli miniszterelnöke. Úgy tűnik, minden marad a régiben. A koalíció is. De ez csak egy felszín. Most osztják újra a lapokat. És ebben a partiban még a kormány oldalon sem jut mindenkinek lap. Az ellenzéknek meg pláne, még annyi se. Nincs mit elosztani, csak az adósságot. Mindig erről szól minden. Kinél legyen a kasszakulcsa. Jussi úr, nem jut rám ideje, a sokáig gyömöszöli az urat. Na, nyugodjon meg. Jó erőben vagyok, jut magának is. Csak a borra való tesz függővé. Ebben az országban még a master sem lehet független. Az újságírókról nem is beszélve. Hát azért, ha megengedi, én próbálkozni. Na jól van. Inkább pattanjon, László úr, maga következő. Gyuszikám, főleg a szerkesztő úr gerincére ügyeljen. Túl hajlékony. Kösz, ez jól esett. Na, gyerünk. Hogy föl lehet emelkedni, mert van értelme cselekedni, dolgozni, hogy a szorgalom, a tehetség, a munka az ebben az országban előre visz. Ilyen világot szeretnénk teremteni, az igazság, az emelkedés világban. Ferenc, az őszi kampányban nem jöhet elő ezzel az igazság-hazugság gondolatpárral. Ki az a bolond, aki a kampányban igazat mond? Talán egy Gandhi. Egyáltalán van ilyen, mert az nem politikus. És akkor maga sem az. Miféle hazugság? Én komolyan gondoltam mindazt, amit a tévévitában mondtam. És Összödön? Mit fog mondani Összödön? Az igazat. A hőmérséklet hajnalban 10 és 15, holnap délután 19 és 24 fok között alakul.
főbb híreinket mondjuk el röviden. Az MSZP Balatonöszödön tartja 2 napos, zárt ajtók mögötti tanácskozását. Az új kormányban az SZDSZ lesz a gazdasági, az egészségügyi és a környezetvédelmi tárca. 200 000 forint prémium annak, aki bármi érdemi információt tud szerezni az összödi tanácskozásról. Címlapsztorit akarok. 200 plusz áfa? 200 plusz áfa. Vessetek be mindent. Ha kell, keressétek meg Gyurcsány politikai ellenfeleit. Adunk egy kis támogatást nekik az őszi kampányban. Hát jó, 200 plusz áfa. Jó hangzik, nem? Bocs, Lacikám, mi van az energiaimportról szóló cikkeddel? Miért van abban annyi tiszteletbeli konzul? Hát a konzuli cím a diplomata útlevél miatt, hogy át tudjon surrani a VIP-váról. Aha, értem. Igyekszem, meg lesz a cikk, csak csupa azonos nevű cégről van szó, egy egész cégbirodalomról, nem akarok hibázni. Hát ne hibázz. Ja, és a bűzös motorodat ne hozz fel még egyszer a folyosóra, mert bűzlik a benzinszaktól az egész ház. Más lenne az, ha valami csajt hoznál fel. Mondjuk a énekesnődet. Azt hozhatod. Nekem nem kell a 200 000, nekem az elsőség kell. De nézd már körül a szervereken. Hát, ha valaki rejteget, hogy mi a csuda történt ott Balatonöszödön, Ferikém, ez neked semmiség. Oké, az offshore cégeket megnézhetem, az nem rizikós, de párt és kormány szerverekbe nem török be. Gyerekjáték lenne, de akkor sem. Az nekem nem éri meg. Ez maga lenne az életveszély. Jó, akkor maradjunk ezeknél a ciprusi cégcsoportoknál. Nekem az az érzésem, hogy innen megy oda a pénz, és nem fordítva. Ne csináljunk hamis honlapot? Arra ráharapna néhány Big Fic. Hát az sok, az meg nekem nem fér bele. Lehet még egy picikét itt teszatoszáskodni, de nem sokat. Gyorsan eljött az igazság pillanata. Az isteni gondviselés, a világgazdaság pénzbősége, meg trükkök százai, amiről nyilvánvalóan neked nem kell tudni. Segítette, hogy ezt túléljük. Nincsen tovább. Nincsen. És persze még gondolkodhatunk nagyon sokáig, meg kibaszott sok elemzést le lehet végezni, hogy melyik társadalmi csoportot hogy fogja végezni, azt tudom nektek mondani. Nem tudunk még hetekig elemezni, gyerekek. Nem tudunk. Az első nap meg kell mondani, hogy mit kell csinálni azért, hogy ebből még idén kiigazítás legyen. Hogy szeptember 1-től bizonyos adójogszabályok életbe léphessenek. Teremezkedhetek én még egy pár hétig. Aztán majd jönnek, akiknek ad a szakmák, és azt mondják, ők már elemezték. Magyarország le van írva. Gyuszi úr, mi hír járja a Gellértben arról, hogy mi történt Öszödön? Mit mond a zuhanyhíradó? Öszödön? Hát az meg honva? A Balatonnál. Balatonnál? Hát mi van ott? Valami jóféle kupleráj? Igen, a kormányüdülő. A Balatonon, hol is lehetne? Ja, akkor ezért nem tudok róla semmit. Tehát tudják, mikor jutok én el a Balcsira? Csak minden napfogyatkozáskor, akkor is csak egy fél napra. Mi van ott a Balatonnál? Hát a Balaton. Uraim, nem mindegy az maguknak, mi történt Öszödön? Reform vagy bukás. Nincs más. És akkor azt mondom, hogy bukás, akkor beszélek Magyarországról, beszélek a baloldalról, és nagyon őszintén mondom nektek, beszélek magamról is. És akarok most egyetlen egyszer mondani nektek 3 percet. Ezt legfeljebb még egyszer fogom én elmondani nektek. Fantasztikus dolog politikát csinálni. Fantasztikus. Fantasztikus egy országot vezetni. Az utolsó 1,5 évet azért tudtam én személy szerint csinálni, mert egy dolog ambicionált és egy dolog fűtött. Visszaadni a baloldalnak a hitét, hogy megcsinálhatja, hogy nyerhet. Hogy nem kell lehajtani a fejét ebben a kurva országban. Hogy nem kell beszarni Orbán Viktortól, meg a jobb oldaltól, és tanulja most már meg magát, nem ő hozzájuk mérni, hanem a világhoz. Ez adta a hitet, hogy miért érdemes ezt csinálni. Nagy dolog volt. Imádtam. Életem legjobb része volt. De ez a beszéd kicsit durvára sikerült, Ferikém. Durvára? Durvára?
És kurvára nem érdekel. Jó, de ez a sok kurvaság. Kemény, helyenként durva szavakat használtam, igaz? Szabadszájú vagyok, különösen, ha szenvedélyesen fogalmazok. Ez egy személyes drámai monológ volt. Magánközlésre szánt. Magánközlésre szánt, de hisz ott ült az egész kormány, a frakció. Amit el akartam mondani, katarzist kívánt. Ezért voltam szenvedélyes, helyenként túlzó. És önlelepező. Betekintést engedtem hangulatomba, érzéseimbe, eltökéltségembe. Hát ez sikerült. Ha mindezt előre tudom, akkor én azt kérdeztem volna tőle csak úgy népiesen, hogy neked elment az összöd? Jó tudom, nem ment el az eszed. Te óriási taktikus vagy. Mondd, mit gondolsz? Meddig maradhat ez a beszéd titokban? Még egy darabig. De akkor is végre meg kellett mondanom képviselő társainknak az igazat, hogy ne érezzék magukat a paradicsomban. Mi megcsináltuk nekik a pozíciókat, közben pedig üres a kormány zsebe. A számlát viszont nekem nyújtják be. Egyedül fizessem a történelmi győzelem árát. Ilyen még nem volt, hogy a második ciklusát kezdi a szociálliberális koalíció. Az ellenzéket meg jobban megvertük, mint 2002-ben. Kényelmes kormánypárti képviselőnek lenni, de tudni kell, hogy mibe került. És ha úgy adódik, ne legyen gond egy szocialista képviselőnek visszamenni dolgozni a szakmájába. Már ha van neki. Nincs igazam? Ferikém, a második ciklus után kiderül. Vagy már az ősszel. Az önkormányzati választásokat is meg kell nyernünk. Kellene valami nagy-nagy trubály. Ferikém, te vagy az ötletember, én meg a megtestesült szocialista szavazóbázis. Látod, én hozom a szocialistákat. Hát hozd is, szükségünk lesz rájuk, de még mennyire? Hogy történelmet csinálunk. Nem a történelemkönyveknek, arra szarok. Egyáltalán nem érdekel, hogy benne leszünk-e. Hogy én személy szerint. Egyáltalán nem érdekel. Csinálunk-e valami nagyot? Azt mondjuk-e, hogy rohadt életbe jöttek páran, akik megmerték tenni, és nem szarakodtak azon, hogy a francba lesz majd a tuti költség elszámolásuk, bassza meg. Jöttek párak, akik nem szarakodtak azon, hogy akkor a megyei önkormányzatban lesz-e majd helyük, vagy nem. Hanem megértették, hogy másról szól ez a kurva ország. Hogy megértik azt, hogy azért érdemes politikusnak lenni itt a 21. század elején, hogy csináljunk egy másik világot. Csak azért. Egzisztenciát lehet még találni sokat. Tudom, hogy nekem ez könnyű mondani. Tudom, ne vágjátok mindig a képembe. De csak ezért érdemes. Az időjárásról. Borult idő várható, egyre többfelé lehet eső, zápor, néhol zivatar. A hőmérséklet hajnalban 11 és 16, holnap napközben 18 és 23 fok között alakul. És most akkor mindenről részletesen. Hétfőről kedre virradóra kellett megerősíteni a gátakat, azóta viszont már apad a Duna. Most csütörtök hajnali 4:30 van, lakosokat nem lehet látni, csak a polgárőrök és a mávőrök vannak kint a gátakon. Majdnem beledöglöttem, hogy másfél évig úgy kellett tenni, mint hogy a kormányoztunk volna. Ehelyett hazudtunk reggel, éjjel meg este. Nem akarom tovább csinálni. Vagy megcsináljuk, és van hozzá egy emberetek. Vagy mással kell csinálni. Mindig az összödi beszéddel jönnek nekem, pedig véleményformáló értelmiségiek is megmondták, hogy ez lényegében igazságbeszéd volt. A rendszerváltás utáni évtizedek legőszintébb beszéde. Konrád György szerint pedig egyenesen retorikai csúcs teljesítmény. Ferikém, és mit szól ez a bírónő? Hagyjon már, Bacsó úr, ez nem a vádtárgya. Én azért belevennék. Hogy lehet, hogy az értelmiség egyik fele gyalázza ezt a beszédet, a másik fele pedig dicsőíti? Léteznek párhuzamos igazságok. Mint ahogy léteznek gazdagok és szegények, bal és jobboldaliak. Mint ahogy két Magyarország létezik. És mindenkinek van valami részigazsága. Ezért kéne valami közös nevező. A legkisebb közös többszörös. Egy új kiegyezés. Ezekkel? Csendőrpertú. Amikor a horthy csendőrök letegezték a szegény embert, a cigányt. Maga itt ne cigányozzon. Lehet még köztük eleget. Csak meg nem menti a pénze. De nem féltem én magát. Ezt most vegyen biztatásnak? Vegye annak. Aztán utolsó szó jogán meg mondja annyit, hogy nehéz gyermekkora volt. Az volt.
Pápai éveimet ismeri az ország, de ez most lényegtelen. Engem azért hurcolnak meg, mert az igazságért küzdöttem. A demokráciáért, a baloldal sikeréért. Na, ilyet nem mondjon a bírónőnek. Csak amit büntetőjogilag értékelni tud. Ebben az országban mindenki a demokráciáért küzd. Csak az odavezető utat látja másképp. Ferikém, ha már így mindenki egyetért, nem mehetnénk haza. Tudod, egy kis amnestia olyan régen volt. Nem? El tudod intézni. Hát talán kopogjuk. Egy csomó szavazatot elterjeszteni bent, hogy amnestia le. Mindenki rád fog szavazni. Szóljon az őröknek, hogy benne vagyok. Uraim, hagyják már a politikát! Az nem reform, hogy a többiek változzanak meg. Az nem reform, hogy egyébként kiállunk és mondjuk a népnek a mantrát. Az a reform, hogy hajlandóak vagyunk mi is egy sor ponton átértékelni mindazt, amit eddig gondoltunk és tettünk. És ehhez képest az első hónapoknak a dolga, a kiigazítás dolga, az csak szimpla kényszer, be kell valljam. Ott tévedtek, ha azt hiszitek, hogy van választásotok. Nincsen. Nekem sincs. Ma legfeljebb oda választás, hogy megpróbáljuk mi befolyásolni, hogy mi történik, vagy rám fog omlani a francba. Elrabolnak dolgokat, ahogy a beszélgetés elején kint beszélgettünk, mondta András kicsit szkeptikusan, hogy az oroszoktól mi még vissza nem kaptunk soha semmit. Amit visszakaptunk, az általában jóvá... Édesem, tényleg te akarsz főzni? Igen. Igen? És mi? Legyen meglepetés. Na drágám, akkor ma is a pizzafutár hozza az ebédünket? Ja, vagy éhe halunk. Mire visszajöttök a templomból, meg lesz a meglepetés. Igen, és mi? Vajos kenyér? Piszi a piszi. Puszi. Demokráciáról, tehát felszámolták a költségeket is, és az egésznek valóban van egy modern állami Jó misét. Ziába. rendszere, szinte váltság. Ajtó. Kaptuk vissza azt, ami a miénk, mint hogy az országot is ugye Tiran után megcsatolták, jobban mondva megmetszették, ez egy kétértelmű szó, de így történt, ugye azt se fogjuk végül is visszakapni. És az a dolog, hogy eszembe jutott még ennek kapcsán, mert a szabad asszociációkat is indít, hogy amikor a magyar nemzeti lobogunkat sem akarták, emlékezzünk visszaadni, és akkor az történt, ugye a két világháború, hogy Rákosiékért ki kellett cserélnünk, és akkor megkaptuk az 1848-as lobogókat. Hát Cicuska, én vagyok. Nem tudod, kell babérlevél a tárkonyos krumplilevesbe? Legközelebb majd én főzök rátok, jó? Mégis mit képzelsz? Félreértesz. Egy keresztrejtvét fejtek. De szeretlek. Hazudsz, gazember. Ebben benne van Kurditól Márain át mindaz a évszázados vonulat, mert ezt csak most találták ki, ami végül is a maga módján meghatározza, hogy mi. És a maga módján meghatározza, hogy mi az a polgár többek között. Sose értettem egyet a történelmi kárpótlásokkal, ami az anyagi részét illeti, tudni, szerintem nem lehet kárpótolni történelemben. Nincs olyan, egyszerűen nem lehet. Kiesett évtizedeket, elrontott életeket nem lehet kárpótolni, és főként nem lehet megállapítani, hogy mennyi... Szia, Sziasztok! Hello! Na, milyen volt a pap? Között? Az én papom? Ennyi pénz nincs. Na
Na csak, ő az? Áldozatait kárpótolni lehetne, mert nem csak azt az állítólagosan 100 millió vagy sokkal több fizikailag megsemmisített Drágám, emberre kell tudsz még meglepetést okozni ennyi év után. Látod, mi van a nyakamban? De gyanús vagy te nekem. Biztos, hogy segített valaki. Ugyan már? Szerkesztőként már nem csak azt tudom, hogy merre van Összöd, hanem azt is, hogy mi történt ott májusban Összödön. Zuhanyhíradóban bemondták. Most akkor pont nem zuhanyoztam. Gyurcsány beszólt, hogy annyi. Annyi? Annyi. Miért nem elég? Tessék. Ennyi. Ennyi, miért nem elég? Szívem. Várj már egy kicsit. Gyere már. Mindjárt. Nem mindjárt, most gyere. Figyú, le kell adni reggeli 5 perc. No. 4. Gyere már. 3. 3. Ah, ismerem már ezeket a 3 perceket. Tudod mit? Jó éjszakát. Jövök mindjárt. Persze. Sziasztok! Hello! Szia! Szuper a cikk, Laci. Kösz. Tényleg ütös. Ennek még a tőzsdén is fogják érezni a hatását. Hát azért ez egy kicsit túlzás. Hát jól esik hallani. Még jobban esne, hogyha átalakulna prémiummá. Mi lesz, hogyha ez a kör megharagszik rád? Miféle kör? A befektetői alapok? Meg a velük lepaktáló politikusok? Most ijedjek meg tőlük, amikor már kész a cikk sorozat, és csak időzíteni kell. Hát én konkrétan a menedzsmentre gondoltam, a igazi offshore lovagokra. Ez nem a maffia, hanem egy tőzsdéző milliárdos érdekkör. Talán kirúgatnak? Hát vicc. Amit leírtam, az szintiszta igazság. Jöhet a per, mindent bizonyítani tudok. Szép, hogy bizonyítani tudod, de van, amikor nem elég, ha az embernek igaza van. És akkor talán lelövetnek, hát hol élünk a vadnyugaton? Vadkeleten, Lacikám, vadkeleten. Édeském, én vagyok, ne várj, nem megyek, mert ellopták a dongót, tele van a tököm. Basszus. Nyugi, gyere be, a főnök szabadságra ment, elvihetsz egy robogót a telephelyről. Komolyan? Cukorfalat vagy. Köszi. Rohanok. Miniszter úr, ezt meg kell beszélnünk. Most. Parancsolj, Ferikém. Ki kezdi? Én. Igaz, hogy a választások előtt megkerestek koalíciós partnereink? Igaz, Feri. És tudod, mit ajánlottak? Azt, hogy vállaljam el a miniszterelnökséget. És támogatást is ígértek. Nem vagyok meglepődve. És te mit feleltél? Azt feleltem, hogy én nem szeretnék miniszterelnök lenni. És azt is mondtam nekik, hogy én örökös miniszter szeretnék lenni a te kormányodban. Jól mondtam, Feri? Ez jó eset, Péter. Péter, te érted ezt, hogy
szabaddemokrata barátaink úgy képzelik, hogy ők dönthetik el ebben az országban, hogy ki legyen a miniszterelnök. Nem értelek, Ferikém. Nem tűnt fel még neked, hogy a mi pártunkat is ők irányítják? Haló, Hartai? Főszerkesztő lenne egy nagyon jó kis ajánlata. Egy nagyobb összegre gondoltam, igen, hát személyesen megbeszéljük. Ha hirdetni szeretne, a marketinges munkszámát meg tudom adni. A Mine & Millersről lenne szó. Mine & Millers? Igen. Jó, üljünk le egy kávéra. Köszönöm. Ezt azért vesztelődés. Vigyázz magadra, ez sokkal gyorsabb, mint a bongó. Csokolát. És köszi. Ugye az Európai Uniónak a bizottságában a pénzügyi biztos az... Édesem, halkítsd már le a tévét. Nem bírom ezt a sok politikát. Akinek megkértelek, halkítsd le, légy szíves. Egy szocialista kollégájához. Ne felejtsd el, hogy közvetve a politikából élünk. És ezt csak most mondod? Ennyi év után? Na jó, de a felállás szerint szocialista. A véget ér az őszi kampány, akkor visszamegyek a gazdasági rovathoz, és akkor nyugisabb lesz, jó? Ez ránk férne. Meg rád férne, hogy egy kicsit megnyugodj végre. Azt mondja, hogy... Te meg mit olvasol? Mi nem a leckédet írod? Hagyd a gyereket, nyári szünet van. Most Gyurcsány... Egyébként is ez a motor, ez mi? Ez honnan van? Egy importőr. Nem tudom, a Hartai intézte. Próbaüzemre adta. Ezt az ugye nem gondolod, ugye, hogy fölülök mögéd? Miért? Teljesen biztonságos. Van. Azt hiszem, hogy mindennek ellenére, amit felsoroltam, megtörténhet, hogy kevesebb pénzt fognak adni Magyarországnak, mint amennyi járna neki. Műsorunkban ma több oldalról is azzal foglalkozunk, hogy a Magyar Rádió birtokába jutott hangfelvétel szerint Gyurcsány Ferenc miniszterelnök egy májusi szocialista frakcióülésen kijelentette, hogy végig hazudták a választások előtti másfél évet, miközben saját szavai szerint 4 évig nem csináltak semmit. Az időjárásról.
Borult idő várható, egyre több felé lehet eső, zápor, néhol zivat. Az lenne a jó, hogyha megtartanánk azért mégiscsak a demokrácia szabályait. Egyszerűen a többség dönt, akármit, mi megdöntjük a kormányt, utána lesz egy választás. Itt nem tudjuk elintézni azt, hogy a Fidesz, meg ez, meg az. Sajnos tudomásuk kell venni, vagyunk pár ezeren, de hát itt pár millió emberről van szó. Tehát mi nem tudunk egy alkotmányozó nemzetgyűlés, sok mindent ki lehet kényszeríteni, de többen kell lenni. Egyelőre itt vagyunk, türelem, és azt akarom mondani, hogy ezek lassú folyamatok. Ha egyszer ennyi időnk volt, és csak sokat csalódtak abban, hogy kijön a tömeg, elmondjuk a dolgot, és nem történik semmi. Én nem vagyok a híve a most vagy sohának. Én azt mondom, hogy nem szabad föladni, és enni előre, kitartóan nem föladni, és csatlakozni fognak hozzánk. Ó, ez volt a legnehezebb. Ezerrel csinálni a semmit. Napi 24 órában, mintha tennénk valamit. Ennél nehezebb nincs. De megcsináltuk. A baloldal 2 egymást követő ciklusban kormányon maradt. Orbán Viktort és a Fidesz pedig a történelem süllyesztőjébe küldtük. A szavazóink, ahogy hallom, nem kaptak nevetőgörcsöt a beszédtől. A mi bázisunk? Annyira gyűlölik a Fideszt és vezérét, hogy mindent elnéznének, csak hogy ne engedjük vissza Viktort a hatalomba. Ennek ez volt az ára. És nem fogom egyedül megfizetni. Ferenc, uralja a folyamatokat, vagy csak szörfözik rajtuk? Van sejtése, hogy mi lehet ebből? Van. Nem kell aggódnia. Én nem aggódom. De nézzen le a városra. A nyugtalanság óráról órára nő. Ez nem biztos, hogy olyan rossz hír. Lesz egy kis morgás. Na és? Tüntessenek annyit, amennyit csak akarnak. Bene és Gergényi tábornok a helyén. Szerencsére. Azt gondolom, hogy lesznek konfliktusok, gyerekek. Igen. Lesznek. Lesznek tüntetések. Lesznek. Lehet tüntetni a parlament előtt. Előbb-utóbb megunják. Hazamennek. Uraim, itt a fellépti díjuk. De aztán a műsor is ehhez méltó legyen. Hogy szeretné, hogy csináljuk? Minél nagyobb legyen a balhé. Jó, felgyújtunk egy pár autót. Megverünk bárkit, aki az utunkba akad. Ez már az önök dolga. Meg lesz velünk elégedve. Provokáció van. Szervezett provokáció történt, és verekedést szítottak, és a tévé előtt direkt verik szét az embereket. Rengeteg rohamrendőr felvonult, most azt kéne bemondani, hogy ennek valahogy véget kell vetni, mert szétveretik az embereket, profi provokátorok, akár BMS-ek is lehetnek. Kopaszok, olyan nagyok, mint a rohamrendőrök, csak civilben vannak. Igen, és dobálnak meg földet. Innen... kérni, hogy jönnek a különböző hírek, hogy most provokátorok vannak, kopasz, ilyen szekrény nagyságú emberek, és verik a tömeget. Ne üljünk fel, és most már innen már nem menjen el senki, mert... De hát ezt már megegyeztük, hogy innen nem megyünk el, mi ezt a politikát folytatjuk. Magyar veri a magyar! 2006. szeptember 18-án én is ott voltam a tüntetésen. Folyamatosan tudósítottam a székház ostromára. Ez az egész dráma nem jött volna létre, hogyha valaki nem szivárogtatja ki az összödi beszédet. Sőt. Végül is egymás között vagyunk. Hát bevallhatja, maga volt az? Mit képzel rólam? Minden mögött én állok? Ki vagyok én? Politikai ellenfeleimre nem is gondol? Találgasson. Maguk újságírók úgyis azt szokták megírni a tények helyett. Kösz. Amúgy ennyi év után nem mindegy. Én ismertem egy csávót azok közül, akik megruházták a rendőröket. Plexivel, a kockakövekkel szembe. Csórikáim jól rábasztak.
Miért nem avatkoztak be a Nádor utcában várakozó karhatalmi egységek? Szépen vagyunk. És mi ez, kihallgatás? Már itt is? Rendben. Én dobáltam meg a tévévédőit kövekkel, én gyújtogattam, én randalíroztam, és én ettem ki a büfé hűtőpultját. Ne vicceljen, szerkesztő úr. A szélsőségeseket fűtő bátorsága jobb oldalt cinkos hallgatásából táplálkozik. A tűzoltóautót nem engedték oltani, amikor a provokátorok felgyújtottak egy parkolóautót. És ez milyen volt, mikor a rendőrségi vízágyú elakadt? Érted? A belváros kellős közepén a szabadságtéren. Te Feriké, te csupa hülyébe voltál körülvéve? Akkor értem, még azt is, hogy kerültél ide. Beszartam azon az ágyún. Nem lehet kijönni belőle senki, meg. Egy biztos, hogy itt a televízió épülete előtt körülbelül 4-5 ezren lehetnek az emberek. És szabad sajtót követelnek, mint hallják. Ferenc? Elkezdődött. Érti ezt, Ferenc? A Magyar Televízió nem közvetíti a saját ostromát. Hogy hozhatnak engem ilyen helyzetbe, hogy a Hír TV-t kelljen néznem? Kikérem magamnak. A televízió elnök nincs a helyzet magaslatán. Hát nem egy hős. Már haza is ment. Ilyenkor, amikor helyzet van? Itt a világsajtó. Láthatja a világ, hogy milyen az, amikor neonáci vandálok randalíroznak. Ennyit tud az ellenzék. És ez most nyilvánvalóvá válik Európa számára is. Már nincs visszaút, Ferenc. Győznie kell. És győzni fog. Azt kell mondanom egyébként, hogy itt a televízió épülete előtt kivétel nélkül Mi ez? Hogy kerülnek ide ezek a fegyverek? Központ! Műveleti parancsnokot azonnal az Oltán utcába! Kellett nekem föl lenni hajnalig emiatt a balhé miatt. Megérdemli. Szerkesztő úr, azt tudja, hogy miért nem avatkozott be a rendőrség a TV Palota ostrománál? Az volt a parancs, hogy nincs parancs. Hallgassuk inkább a Gyuszi urat, mondja csak. Zuhany híradóban bemondták. Az volt a cél, hogy úgy égjen a TV Palota, mint a Reichstag. Ezért nem engedték oda a rendőröket. A tűzoltók is, azokat se engedték, de a rendőrök ott álltak a másik utcában, a Nádor utcában. Hát mi másért? És azt tudják, hogy miért nem égett le a székház? Mert elfogyott a tüzelőanyag, aztán elaludt magától a tűz. Hát, ha nem táplálják. És hogy lett vége az ostromnak? Maga nem tudja. Hát a gyerekek megunták a bulit, aztán elmentek haza. Már megbocsásson, de ott voltam, és a saját szememmel láttam. Azért köszönöm. Ennyi egy ekkora sztoriért? Miért nem elég? Lacikám, föltettük az ilyen klipjét a honlapra. Nagyon tehetséges. Gyanús vagy te nekem. Te hanyat akarod vágni. Ugyan már? Nem fog sikerülni. Egyébként tényleg tehetséges.
Szia! Hello. Korán jöttél, csak nincs valami baj. Ellenkezőleg. Már fenn van a cikk a honlapunkon. Gyere, nézd meg. Büszke leszel rám? Hol a fenébe van? Hova a fenébe tűnt a cikkem? Azt hiszem, ezt meg kell magyaráznod. Nem kell megmagyaráznom semmit. A munkaszerződésedben az áll, hogy az újságíró szellemi terméke a lapé. Érted? Azt csinálok vele, amit akarok. Eladtál, te kupec. Jól fizetett az offshore buli? Ne beszélj így vele, nem veszed észre, hogy csak Szerintem provokál? hány oldal hirdetési felületet kell naponta megtöltenem? Van sejtésed, hogy mennyibe kerül 22 munkatárs fizetése, TB járuléka, és akkor a többi költségről még nem is beszéltem. Kénytelen voltam új tulajdonos társ után nézni. Mit tudsz te ezekről? Te csak kergeted az álmaidat, de ahhoz én teremtem meg a feltételeket. Szépen vagyunk. Sokkal szebben. Az új tulajdonosok azzal kezdték, hogy fejlesztenek, de előbb takarékoskodnunk kell. Magasak a költségek, főleg a bérek. És ezt pont Ciprusról látják jól, ugye? És pont az én fizetésemet sokalták. Kitaláltad. A végkielégítésedet még ma elutaljuk. Be sem kell fáradnod. Szemét alak, vagy én megöllek. Köszönöm, ezt legalább 2 helyen rögzítették. Szerencsét, hogy nem vagyok egy sértődős alak. Na, Róbik, ha még egyszer meglátnak, szétverem a pofádat. Jó van már, ne húzd föl magad egy ilyen szaralak miatt. Na, és hogy fogjuk fizetni a hiteleket, mi? Mit tudom én, majd lesz egy másik állásod, vagy nem tudom, majd csak Ez nem lesz. ilyen egyszerű. De ilyen egyszerű. Ilyen egyszerű, és akkor mehetsz az utcára a végén. Tessék? Bocsánat. Te nem vagy normális. Bocsánat. Jó van már. Hát végül is nem lett másik állásról. Szerkesztő úr, és végül kiderítette, hogy kik állnak az offshore cégek mögött. Nyugtasson meg, ugye nem én. Hát azért nem mindenért maga a felelős. Lényeg az, hogy semmire nem mentem a nagy leleplezéssel. A cikket se közölhettem másról szerzői jogok miatt, úgyhogy évekig munkajogi perben álltam a kiadóval, de elvesztettem. Szépen tönkrementem az egészben. Hát ez nem volt belekalkulálva a fizetésembe. Tanárnak nem tudott visszamenni. Nem volt hova. Elúszott a kocsi, a lakás, aztán a feleségem, aki megunta a nyomot és lelépett volna. Politikus. És mi lett a honlappal, meg a góréval? A Hartai az egy idő után alapított egy részvénytársaságot, és a csúcson eladta, szimplán milliárdos lett. Én meg 9 év után se tudok neki megbocsátani. De hogyha nem futok vele össze az utcán, akkor nem kerülök ide. Szerkesztőként, csak nem keményített be. Rosszat sejtek. Ez nem a maga szakmája. Hát nem. Hát ha valaki nagyon szép lett, itt van egy pár nagyon szép aranyúra, van benne Rolex, Patek, úgyhogy hát lehet válogatni belőle. Tessék, talán ezt megpróbálni, ez egy gyönyörű szép darab. Igen. Ez egy gyönyörű szép darab, ezt megtetszik. De igen, nagyon-nagyon jó, gyönyörű szépen áll. Tényleg, tényleg. Nagyon szép, gyönyörű szép. Ára? Hát 3,5 millió forint, nem olyan drága, úgyhogy ez tényleg a ajándék. Ezt szerintem megveszünk, jó? Jó? Köszönöm, nagyon szépen. Akkor ezt becsomagolhatom? Igen. Nagyon szépen köszönöm. Akkor ezt becsomagoljuk, jó? Köszönjük Kérem, szépen. csókolod. Köszönöm. Szervusz, Lacikám. Mi újság? Csak nem te is aranyban utazol. Nem, tudod, én képekben. Igen. Igen?
Úristen, segítség, rendőr! Egy. Szerkesztő úr maga is ahhoz a társadalmi csoporthoz tartozik, akikért én politizáltam. A lecsúszóban lévőkhöz, a kiszolgáltatottakhoz. Kösz a megtiszteltetést. Csak hogy én soha nem szavaztam magára. Nem haragszom, de meglátja, még szavazhat. Addig is mondjon egy politikust, aki igazán szimpatikus magának. Egyetlen egyet. Ferikém, rád szavaztam annak idején. Sőt, a jósom egyenesen rajongod. Akarod, hozatok be vele rácsos linzert? Madár úr, küldessen be nekem is egyet. Ne csak a kincstári tegyen egy jobb egyenesért. Bár ha ezt tudom, akkor bele is rúgok a volt főnökön. No, szerkesztő úr, hova fejlődünk? Hiába a börtönegyetem. Mondtam, hogy nem lehet csak úgy szakmát váltani. Ez káros az egészségre. Miért nem bízta szakemberre? Ez nem az én stílusom. Nyugi, Chuck Norris. Megúszod egy felfüggesztettel. Amikor én betörőnek álltam, bekalkuláltam egy-két lebukást. Te mondd, Ferikém, te mit kalkuláltál be? Ha? Nálunk a miniszterelnöki állás se valami nyugis dolog. A legtöbb magyar miniszterelnök sorsa tragikusan végződött. Tisza István, Teleki Pál, Nagy Imre. Imrédit és Bárdosit se hagyja ki. Kikérem magamnak. Azok fasiszta háborús bűnösök voltak. Igen, és itt akasztották fel őket az udvaron. Na jó, ez mégis a börtön és nem szeminárium. Beszéljünk inkább a nőkről. Milyen a bírónő, Ferikém? Szimpi. Elnök úr, őrület. A Nagy Ignác utcában híveink tüntetnek, a Markó utca másik oldalán pedig az ellentüntetők randalíroznak már megint. Ki kell használnunk a helyzetet? A nemzetközi jogvédők itt vannak? Az Amnesty International és a többiek? Mindenki. A francia, a német és az amerikai sajtó. Az amerikai külügyminiszter ismét kiadott egy dörgedelmet. Brüsszelben pedig megüzenték a kormánynak, hogy aggódnak a magyarországi jogbiztonság miatt. Míg az is lehet, hogy ismét pénzügyi szankciót szabnak ki Magyarországra. Az unió szavazati jog felfüggesztése úgy látszik már nem elég. A forint árfolyama egyébként megint zuhan. Megmondtam előre. A vád visszahull vádlóim fejére. Mint a Dimitrov perben. Szerintem még a 4 mancs is protestál odakint, a szűk ez a ketrec. Ferikém, ezek érted tüntetnek? A végén a vállukra vesznek, mint Táncsics Mihály. Ez csak bacsol, mit derül neki magáról? Eddig milyen sikeresen titkolta az enciklopédikus műveltségét. Könyvtárakba is betört néha? Homakodott, szerkesztő úr. A Táncsics Mihály úttörő csapatban voltam, kürtös. Csak 8-ban megbukáztam a kürtöt. Hiába. A pályakezdés nehézségei, ugye? Főnök, ezek odakint miért nem szavaztatják meg a jó népet a maga kiszabadításáról? Azért, mert konkrét büntetőjogi ügyekben nem szokás népszavazást kezdeményezni. Gondolja szerkesztő, hogy velem kapcsolatos kérdés átmenne ezen a választási bizottságon? Hol él maga? A népszavazás az nem jó meg magának, ugye? A vizitdíj, stb. A vizitdíj? Hát nem volt abban is igazam. Az embereket megvették 300 forintért. Engem ugyan nem, én nem szavaztam, én akkor éppen el voltam tiltva a közügyektől. A magyar állampolgárságról szóló szavazásban megtévesztette az embereket, azt tudja, ugye? De van valami vétke, akkor ez a legsúlyosabb. Ez történelmi bűn. No csak, népügyész lett a szerkesztő úrból. Rendben, akkor nézzük meg közelből a dolgokat. Az állampolgárságról szóló népszavazást kikezdeményezte? Itt van a kutyárásva. Egy csiki-csuki helyzet teremtőt, amiből nem lehetett jó kijönni. Lehet, hogy a kampány nem volt ínyire, de elvi álláspontom azóta sem változott. Szerb vasúti csomópont, 3 betű. Nis. Jó. A magyarság nem útlevél kérdése. Hát ebben egyetértek. És nem tudtak volna valahogy megegyezni az ellenzékkel? Nézd a szerkesztő úr, nem kerültünk egy platformra a populista jobboldallal. Na, ebben is ártatlan. Na,
Ideben mindenki ártatlan, a bíróság jogerősít életéig. Vagy még azon is túl. Ön előtt is voltak már itt ártatlanok ebben az árkában. Október 23-án, amikor ünneplők 10 000-ei nem tudtak hazamenni az Asztóriánál, mert a metróban nem lehetett lemenni. Ezért aztán gyalog indultak el a Deák tér felé, ahol szembe jöttek a lovak, a könygáz, a gumibot, meg a vipera. Betondarabokkal megdobált rendőröket se hagyja ki. Az arctalan, nyelvéntelen rendőrökre gondol? Akik össze-visszaverték az embereket, és gondolkodás nélkül bilincseltek meg bárkit, hogy aztán hamis rendőri vallomások alapján el lehessen ítélni ártatlanokat. Nézze, szerkesztő úr, én tisztelem az igazságkeresését, de maga ott volt azon az estén a belvárosban? Emlékszik a vandálpusztításra, terroristákra? Én a békés tüntetőkről beszélek, meg a családokról, akik ellen lovas rohamot vezényeltek. Nem vette észre a szerkesztő úr, de én is ott ültem az egyik lovon. Éppen kardlapoztam. Gondolom szíve szerint ezt tette volna. Na ne. Évtizedeken keresztül hamis állításokkal fedték el 1956 igazi tartalmát. Most meg a radikális szélső jobboldal telepszik rá hazugságokkal az ünnepre. A Delavár az egy indiándős? Nem, az egy konyhai eszköz. Vigyázz, dobálom! Nem szabad! Nem szabad! Nem szabad! Nem szabad! Én ott mondom, ott van. Ferenc, tudja, mit kiabáltak be a szurkolók Dalnoki Jenőnek, amikor valakit felvágott a pályán? Szemüveget a bírónak. Vagy hajrá, Fradi. Nem. Puha vagy, Jenő. Ferenc, puha. Kikkel vagyok puha? A csőcselékkel? Gergely tábornok ura a helyzetnek, most jelentették. Értse, ahogy akarja. Ez a véleményem. Hajnali 3:42 körül ért véget a budapesti tömegoszlatás, a rendőrök az Erzsébet hídra szorították a tüntetőket. A főkapitány törvényesnek tartja a rendőrség beavatkozását, a Nemzeti Jogvédő Szolgálat viszont az államfő közbenjárását kéri. A kormányfő az ellenzéket, az ellenzék a kormányfőt vádolja a tegnap történtekért, nincs megállapodás a parlamenti vitáról.
Hivatalos személy elleni erőszakkal gyanúsítják azt a férfit, aki elindította a kiállított tankot, és a rendőr sorfal felé indult vele. Urak, a nap fénypontja. Ferikém, utolsó vacsora, holnap ítélet. Ne cseszegesse már, majd kiderül. Köszönöm, szerkesztő úr, viselem. Felkészültem a beszédemre. Nem zavar a szöveg. Vádlott helyett vádló leszek. Atya úristen, mint a Dreyfus perben, Jacques. Igen, Jacques. Elég nekem ebből a sok vizsából. Nekem ne tartsanak itt történelemórát, se nyelvleckét. Hagyjam le nyugodtan a magamét, aztán irány Tájföld. Hopp, itt egy jó szálloda. Pórolt pénzed van, mi? Szóval te vagy itt a téglahaver. Jobban jársz, ha nem érdeklődsz. Hé, nyugi már. Vádlott, öné a szó. Köszönöm, tisztelt törvényszék, de így nincs mit mondanom. Nem követtem el azokat a bűnöket, amelyekkel vádolnak. Ártatlan vagyok. Az igazi bűnösök azok, akik ezt az eljárást elindították ellenem. Egy baloldali politikus ellen. Önöket vádolom. Ha azt gondolják, hogy bármit megtehetnek ellenem, akkor azt mondom, hogy tévednek. Befejezte, kérem? Mára igen. A törvényszék ítélethozatalra visszavonul. Jó napot kívánok! Hogy vagyunk, miniszter úr? Kívánok. Tudod, a te dolgod az húzós. Tehát itt nem sokat kérdeznek, érted, pláne meg azt, hogy egy olyan zárkába kerülsz, ami, érted, ott vannak bent elég olyan, hogy nincs semmiük az embereknek, stb. És akkor azt mondják, hogy igen, úgyhogy ott minden lehetséges, úgyhogy pláne azt, hogy ránéznek az emberre, az egy picikét, hogy vagy, rászállnak, és akkor ott mindent elkövetnek azért, érted, hogy mit tudom én, hogy veled valami rossz történjen. Ha nincsen meg itteni a benti védelmed. És már mikor tudod, hogyha bent vagy az zárkában, nem tudsz, hogy kikopogni, vagy valamit addig, és ha már megtörténtek a dolgok, akkor érted, az már hogy késő. De ilyen egyet tudok neked garantálni 100%-osan. Azt mondod, hogy téged semmi nem érhet, érted? Ott vagyok, úgyhogy segítek neked. Na most legyen okos. Milyen ítéletet fog kapni a volt miniszterelnök? Jaj, ez fáj, ez a gyenge pontom. Nekem is. Bocsánat, az én kezem sem a régi. Szóval? Nézze, Gyuszi úr, elmúltak azok az idők, amikor politikusokat akasztottak fel, vagy börtönbe zártak. Tudja, akinek milliárdjai vannak, azt nem szokták lecsukni. Azt nem éri bántódás. Egyébként meg nem mindegy, ez magának. Jaj, ez fáj, nem vesz észre. Nekem is. Kérem, álljanak fel. Kihirdetem a végzést. A törvényszék az ítélethozatal napját bizonytalan időre elnapolja. Mi van, Ferikém? Sikerült meggyőzni a bíróságot? Szavaim bejárják a világsajtót. Nem kérdés, hogy ártatlan vagyok. Volt egy film, 40 éves szűz. Látta valaki? Ne vicceljen, szerkesztő úr. Itt a demokrácia a tét. Hát ez az. De mégis. Kinek a demokrácia? Hm?